Greeting, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim, Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. In the past, many of you have heard me talk about the shift. A múltban már sokat hallhattatok tőlem a változásról. Is it working? Működik? Is there evidence of it? Van rá bizonyíték? Dear ones, none of the things that have to do with astrology and energy happen quickly. Semmi olyan, aminek köze van az asztrológiához például, vagy az energiákhoz, semmi nem történik gyorsan. Sometimes these things happen over generations. Sokszor egy változás több generáció alatt zajlik. Sometimes because you're young, you don't even see it. Néha, mivel fiatalok vagytok, nem is veszitek észre. There's much that has happened since 2012. Nagyon sok minden történt 2012 óta. But the precession of the equinoxes is a 36-year window. De a napi egyenlőségek eltolódása megnyitott egy 36 éves ablakot. 18 years before the midpoint of 2012, things started happening. És már a középpont 2012 előtt 18 évvel elkezdődtek a változások. More than a decade before that, the potentials were seen and things started happening as well. És már azelőtt több mint egy évtizeddel lehetett látni a potenciált, és már akkor elkezdtek történni bizonyos dolgok. My partner will tell you about the strength and reality of potentials soon. A partnerem nem sokára beszél majd nektek arról az erőről, ami a potenciálban rejlik, és ennek a valóságosságáról. It's almost like the earth was poised and ready for the shift. Majdhogy nem azt mondhatnánk, hogy a Föld már megérett a változásra. I want to give you what I would call a current report card. De szeretnék nektek egy helyzetjelentést adni. Dear ones, in the past I have told you to expect certain kinds of things. A múltban mindig azt mondtam, hogy számítsatok bizonyos dolgokra. I've told you what your future might bring. Elmondtam, hogy mit hozhat a jövőtök. But now I want to give you what's happening now. De most arról szeretnék beszélni, hogy mi történik jelenleg. Just a few points. Csak néhány pontjáról. Things for you to think about. Csak néhány dologról, amin gondolkodhattok. First of all of you are too young to see it. Először is mindannyian túl fiatalok vagytok, hogy ezt lássátok. We said this in another city just recently. Nemrégiben ezt egy másik városban is elmondtuk. You're too young to know. Túlságosan fiatalok vagytok, hogy lássátok. You'd have to be your grandfather. A saját nagyszüleiteknek kellene Or his lennetek. father. Sőt, az ő szüleiknek. To really be aware of the changes that you see today. Hogy valóban tisztába jöhessetek a változásokkal, amelyeket manapság láttok. I want to talk about biology. Szeretnék a biológiáról is beszélni. And human consciousness. És az emberi tudatosságról. It's the first time in the history of the planet. Ez a bolygó történetében az első alkalom, where the first world nations hogy az első világbéli országok had a confluence of interest about health. Érdekei találkoznak az egészség területén. In other words, they all were interested. Más szavakkal mindannyian érdekeltek valamiben. Nutrition is something that was not of interest before. A helyes táplálkozás és táplálás korábban nem volt ilyen érdekes. 16, 20 years ago? Például 16-20 évvel ezelőtt Not really. nem igazán volt így. Suddenly it's worldwide to the nations that can afford it. Hirtelen világszerte felfigyeltek erre az országok, akik ezt megengedhetik maguknak. Worldwide, humanity has been alerted to bad habits that kill you.
Világszerte fölhívták az emberek figyelmét olyan rossz szokásokra, amelyek megölhetnek benneteket. Do you know how recent that is? De tudjátok, hogy ez még milyen új keletű? For more than a century, many of you were using things that were actually shortening your life. Évszázadokon keresztül nagyon sokan olyasmit ettek, ami megrövidítette az életüket. Habits. Olyan szokásaik voltak, And now we know better, don't you? de most már sokkal jobban tudjuk. Where did this come from? Honnan jön ez a tudás? Why is it now? Miért épp most? Did you ever connect the dots to start to see that this is happening now? Sikerült már összekötni a feladvány pontjait, hogy rájöjjetek, miért most történik ez? Humanity wants to live longer. Az emberiség tovább akar élni. And we're talking about billions of you. És ez több milliárd emberre igaz. Oh, there's more. De még ennél is van több. It's controversial. Nagyon ellentmondásos. But let's look at the emphasis of collective government. De lássuk, hogy a kollektív kormányok mire teszik a hangsúlyt. Collective government would be many governments together for one purpose. A kollektív kormány azt jelenteni, hogy több kormány fog össze ugyanazért a célért. You sit in the middle of an experiment. Ti éppen egy kísérlet kellős közepén ültök. The experiment has never been tried on the planet before. Ezt a kísérletet még sosem végezték el a Földön. How can you possibly put together unequal economies and make it work? Hogyan lehetne teljesen kiegyenlítetlen gazdaságokat összehozni és elérni, hogy ez működjön? Dear ones, I know where I am. Kedveseim, pontosan tudom, hol vagyok. I know the fears that you have. Ismerem a félelmeiteket. Let me tell you something. Hadd mondjak most valamit. The EU is 50 years old. Az Európai Unió még nagyon fiatal. It's an experiment. Még ez is csak kísérletnek It's számít. not gonna fail. De nem fog elbukni. It's gonna grow up. Fel fog nőni, It's gonna modify. és változni fog. It's gonna figure out how it's gonna work És rá fog jönni, hogy hogy kell with működnie. ideas that no one has thought of yet. Olyan ötletekkel, amelyekre még senki nem It's an gondolt. experiment. Ez egy kísérlet. Dear ones, when any kind of learning takes place, Kedveseim, amikor bármifajta it's 2 tanulás steps forward and folyik, 1 step back. az mindig 2 lépés előre és 1 hátra. Sometimes things fail in a way only so you can find out what should have been done originally. Sokszor éppen azért bukik el valami, hogy rájöjjünk, hogy mit kellett volna eredetileg másképp csinálni. But the overview is what I want you to look at. De én azt szeretném, hogyha az összképre tekintenétek. All of the countries Minden ország were former enemies at one time. valaha ellensége volt a másiknak. What an experiment. Micsoda kísérlet ez. Do you see how new this is? Young person, do you realize that? Fiatalok, látjátok, hogy milyen újszerű még ez a kísérlet? What would your grandfather's father think of this? Vajon mit gondolt volna erről a dédapátok? Imagine Csak képzeljétek an el, experiment ez egy csodás kísérlet, to see if you could put it all together instead of tearing it apart. amely arról szól, hogy lássuk, hogy képesek vagytok-e dolgokat összekötni ahelyett, hogy szétszakítanátok. It's still in progress, dear ones. Ez persze még mindig folyamatban van, It's hardly settled. és még messze van a And there are végkifejlet. many things yet to be discovered. Még nagyon sok mindent kell felfedezni. But look at what has happened. De nézzétek, mi minden történt már. First time in human history. Elsőként az emberiség történetében. Politics. Ott a politika, It's changing more than you know. ami többet változik, mint azt gondolnátok. There are those who will say it'll never change. Van, aki azt mondja, a politika sosem változik. Things happen for political reasons. A dolgok politikai okokból történnek. It's a statement of acceptable dysfunction.
És ez mindig is az elfogadható működésképtelenség kategóriája volt. I have a question for you, Hungarian. De van számodra egy kérdésem, kedves magyar hallgatóságom. What do you think right now of the United States elections? Mit gondoltok most az Egyesült Államokban zajló elnökválasztásról? Have you ever seen anything like this? Láttatok már ehhez hasonlót? And the answer is no. A válasz nem. And there's a reason. És ennek is van oka. Because the consciousness of tens of millions of people Hiszen több 10 millió ember tudatossága want to hear something they've never heard from a politician before. olyasmit akar hallani, amit még soha nem hallott korábban politikustól. The things that politicians never say. Olyan dolgokat, amelyeket politikusok sosem mondanak. How things really are working. Hogy valójában hogy működnek a dolgok. It's like a breath of fresh air Ez olyan, mint egy kis friss to levegő. many to hear a politician say outrageous things. Sokak számára, hogy egy politikust felháborító dolgokat hall mondani, That a government will never admit. amelyeket a kormány sosem ismerne be. Don't be afraid. De ne féljetek. 2 steps forward, 1 step back. 2 lépés előre, 1 hátra. I just want you to look at the overview. Szeretném, hogyha megint csak az összképet néznétek. Human beings are starting to become tired of the way politics works. Az emberek kezdenek belefáradni abba, hogy a politika működik. It doesn't matter what the country is. Teljesen mindegy, melyik országban. They're starting to expect more. Kezdenek többet elvárni. In the last 6 months, És az elmúlt 6 hónapban 2 country leaders have had to step down or been prosecuted. 2 ország vezetőjének is vagy le kellett mondania, vagy már eljárás alá is vonták. Because of what leaders have always done. Olyan dolgokért, amelyeket vezetők mindig is elkövettek. Humanity worldwide is starting to hold politics accountable for corruption. Mert hogy az emberiség szerte a világon már kezdi felelősségre vonni a politikát a korrupcióért. Watch for more of this. És csak még több ilyet fogtok látni. Leaders of countries be warned. És most ezt vegyék figyelmeztetésnek az országok vezetői. The public is changing. A nép változik. Clean up your act. És azt üzenem nekik, hogy legyenek It's a tisztességesebbek. word that means change the way you do things. Mert hogy a világ elkezdi megváltoztatni a módszert, You ahogy see, dolgoztok. Integrity is starting to be expected. Most már elvárás az integritás. That's happening right now. Ez történik most. What's happening in a planetary way right now? De mi történik bolygószinten? We've talked about this before. Erről is beszéltünk már. It's controversial to you. Ez is ellentmondásos. I want you to see the overview, De szeretném, hogyha megint csak not átlátnátok. the puzzle. Nem a puzzle a lényeg. There's a compassion factor Van egy együttérzés faktor, that is happening right now, amely éppen most aktuális. right here, Éppen itt. regarding that which you would call the refugees. Méghozzá a menekült kérdésben. We've told you before why humanity is not prepared for this. Már korábban is beszéltünk arról, hogy miért nincs felkészülve erre az emberiség. No government has funded a department of compassion. Mert egyetlen kormány sem finanszírozott soha együttérzési You have no minisztériumot. place to put them, Mert hogy nem lenne hová no way tenni to really őket. vet them, to know who they are or whether they're appropriate or not. Senki nem tudja, hogy mihez kezdjen a menekültek érdekében, hogy hova kerülhetnének, hogy Do you- szeretnék-e, hogy jöjjenek. Do you realize what's really happened? De felismeritek, hogy mi történik itt valójában? You don't have any way of handling compassionate action. Most már nem lehet megkerülni, hogy az együttérzés kerüljön előtérbe. This is so new to you Ez nagyon új lehet nektek, that your compassion has created a puzzle.
hogy az együttérzésetekkel egy megoldandó feladatot hoztatok létre. You're actually going to have to fund departments of compassion. És most már itt az ideje, hogy végre finanszírozzátok azt a bizonyos együttérzési minisztériumot. This is just the beginning. Mert ez még csak a kezdet. Dear ones, there have been refugees for a century or more. Kedveseim, már egy évszázada vagy még régebb óta vannak menekültek. But only now did you decide to do something. De csak most döntöttetek úgy, hogy tesztek valamit ez ügyben. Do you realize this is new? Fölismeritek, hogy ez újdonság? Do you realize this is happening now? És éppen most történik? Do you realize it's the first time in history Felismeritek, hogy ez a történelemben az első ilyen alkalom? that it has become worldwide? Amikor világszerte jelentkezik ez a jelenség. Have you ever thought of these things? Gondolkodtatok már ezeken a dolgokon? Let's talk about science, perhaps medical. Beszéljünk a tudományról, például az orvostudományról. All of your lives, Mindannyiótok élete the solution to sickness and disease a megoldás betegségek ellen, egészségre has always been intervention. mindig is valami fajta beavatkozás volt. Whether it was surgery or whether it was substances to help, whether it was chemistry, it's always intervention. Mindegy, hogy operációról beszélünk, vagy gyógyszerekről, mindenféle vegyi anyagokról, mindig beavatkozásról van szó. You heard the talk today by the doctor. De ma hallottátok egy orvos beszédét, Absolutely everything that has been discovered aki azt mondja, hogy minden, amit felfedeztek, is a way of signaling the body to heal itself. már arra ad erőt a testnek, hogy képes legyen saját magát You're gyógyítani. moving out of an allopathic methodology Már kinőttök az allopátiás gyógyításból, and the discoveries are here. és már itt vannak a felfedezések. Is it possible that you could instruct your body to remove the disease that you have right now? Lehetséges, hogy azt az utasítást tudod adni a testednek, hogy egyszerűen szabaduljon meg a betegségettől? Without any outside intervention, Mindenféle külső beavatkozás nélkül. except that which a homeopath would give. És csak homeopatikus megoldásokat alkalmazva. A signal to the body to change. Ez is egy jelzés a testnek, hogy változzon. Do you think your consciousness has that much energy, dear one? Elhiszitek, hogy a tudatosságotokban rejlik ennyi erő? I want you to watch for this, Szeretném, ha erre jól because it odafigyelnétek. is the new way of things in science. Mert hogy a tudományban is ez lesz a dolgok új módja. Beginning to understand the complexity of healing that is within the body. Kezdjük megérteni annak a fajta gyógyításnak a komplexitását, amely a testen belül zajlik. And releasing normal actions for cure. És végre a gyógyuláshoz csupán cselekvések szükségesek. That's new. Ez is egy újdonság. That's global. És világszerte igaz. And it's the first time that humanity has done this on this scale. És ez is az első eset, hogy ilyen mértékben tesz ilyesmit az emberiség. Let me finish with one. És most hadd fejezzem be egy hasonló példával. Kryon, is the planet changing spiritually? Kryon, változik spirituális értelemben a világ? Not esoterically. Nem ezoterikus értelemben. Religion. Gondoljunk a vallásra. Is there something you can point to? Van bármi, amire rá tudnátok mutatni? Dear ones, it's everywhere. Én, Kryon, azt mondom, hogy mindenhol itt van a változás. It affects billions of spiritual people all over. És több milliárd spirituális embert érint. Not the kind of people who would sit in this room. Nem csak azokat az embereket, akik eljöttek ma, The kind of people who are invested in a type of doctrinal worship. hanem azokra is, akik a doktrinákra hagyatkoznak. The Catholics have a new pope. Did you know that?
A katolikusoknak új pápája van, tudtátok? What a coincidence he's from South America. Micsoda véletlen egybeesés, hogy Dél-Amerikából származik. It fits right in to the prophecy of the eagle and the condor from the Maya. Ez is beleillik a sas és a kondor keselyű proféciájába a majáktól. The Pope is right on schedule A pápa pontosan időben érkezett, to change his church hogy megváltoztassa az egyházát, like it has never been changed before. ahogyan még soha nem változott korábban. To give it ideas that it never accepted before. Hogy olyan ötleteket valósítson meg, amelyeket soha nem fogadtak még el korábban. They've got a new Pope. Új pápa van. And the last one didn't have to die. That's a wild card. És ehhez nem kellett meghalnia az előzőnek. Ez is egy kiszámíthatatlan húzás volt. That's a billion people. Milliárdokra vonatkozik, amit mondok. There's a billion who believe in Islam. Több milliárd ember hisz az Their iszlámban, system itself is changing. és az egész rendszerük átalakulóban van. They're starting to realize Kezdenek felismerni the world dolgokat, needs to know about a beautiful doctrine they have, not the one the world sees. hogy a világnak azt a gyönyörűséges doktrinát kellene ismernie, amelyben valójában hisznek, és nem azt, amit most lát belőlük a világ. They're having an identity crisis. Identitásválságban vannak. And let me tell you something. De hadd áruljak el valamit. They're going to change it. Meg fogják változtatni. They're going to change it. Meg fogják változtatni a róluk So you kialakult know what they képet. really believe. Hogy tudjátok, hogy mi az, amiben valóban A hisznek. monotheistic God who loves you. Egy olyan egyisten hit az övék, amely egy bennünket szerető Istenben hisz. If you're Jewish, you know what's going on. Hogyha zsidó vagy, tudod, miről beszélek. Israel is going to have to change. Izraelnek is meg kell változnia. The old energy is going to have to start moving. A régi energiának mozdulnia kell. And what you don't know, dear ones, De amit nem tudtok, kedveseim, there's tens of thousands of young Israelis who agree. hogy több tízezer fiatal izraeli ért velem egyet. They know that the Palestinian issue must be settled in their lifetime. És ők pontosan tudják, hogy a palesztin kérdést még az ő életükben meg kell oldani. Tired of thousands of years of hatred. Mert már belefáradtak a több ezer éves gyűlölködésbe. And even as you sit here, they're working on the puzzle. És mi alatt mi most itt ülünk, dolgoznak a probléma megoldásán. First time. És ez is először van így. First time. Először. What do I think about this report card? Hogy mit is gondolok most erről a pillanatnyi helyzetjelentésről? The shift is in progress. Azt, hogy a változás folyamatban van. Dear ones, Kedveseim, you're right on schedule. minden pontosan időben történik. Congratulations. Gratulálok. And so it is. És ez így van.